Ez itt a új kávéfőző, be is kapcsoljuk. Ez DeLonghi kávéfőző. Alá is teszünk egy öblítőpoharat, ne ide menjen be neki. Rendesen alatta van, igen. Jól van alatta. És hát a öblít utána fogok mutatni egy érdekes főzőegységet. Ez sokat öblít, láthatjuk is ott a öblítőjel neki. És most éppen a koszos vizet öblítette ki. Most öblítette ki. Úgy lemaradtam a főzőegység mutatványról. Legközelebb a videóban megmutatom, még őzölni fogunk, cappuccinót fogunk készíteni. Blócitejt. És itt van a édesítő. Először beletesszük a édesítőt, 5 cseppet pöttyintünk. 1, 2, 3, 4, 5. Kész a 5 csepp. Most beletesszük a tejet. Így én elviszem a helyébe mi az? Édesítő. És most itt átváltsuk, és ezt így megnyomjuk. Ilyenkor még készítjük elő a gőzt. Akkor még nem kell alatta tartani, itt vagyok még. De alá kell, de utána már jön a gőz. Most kezdett el jönni a gőz. És forgatni kell neki jobban felgőzölje. Már érezhetjük videót, a pohák, ez langyosodik. Már langyosodik, akkor már belül nagyon forró. Hozzátom el neki a gőzt. És most bele fogjuk tenni a gyerek kávét. És a kávéfőzőt ki lehet kapcsolni majd. Itt a babakávé, ezt kell beleszólni, így. És így kell összekeverni. Már jól összekeverte. Így össze tudja az kanál jól keverni. Így. Most megkóstoljuk, kanállal, hogy meleg legyen. És jó finom cappuccinót ihattam. Közben ez elhalványodik, hogy ne fogyasszon olyan sok áramot. Megpróbálom inni. Ez most egy nagyon jó cappuccino lett. Nagyon finom. És ilyenkor most átforgatja így bent neki. És most van ilyen nagyon fent a főzőegység. Így van itt. Semmi baj. Semmi baj, ennek ez a dolga. Ilyenkor szedi innen ki a vizet neki.
Aztán alá teszem, mert ha nem teszem alá, akkor ide fog beöblítani. De az se baj, ez azért van. Így lehúzzuk, hogy ne annyira csöpögjön, kijöntsük mosogatóba és kikapcsolt. Először megkíméljük a kávéfőzőt, és utakkal letöröljük neki. És látjátok, milyen szép lett. És a következő videóban találkozunk, sziasztok!